Dear family of Gyula Horn, dear members of the political family of Horn Gyula, dear Mayor, dear guests, ladies and gentlemen, I want to thank you very much for having the opportunity to speak here to you with translation as a man who got to know Gyula Horn, as an Austrian, as a European, and as a social democrat. Hölgyeim és uraim, Closer. Horn Gyula családja, politikai családja, kedves barátaim! Szeretnék köszönetet mondani, hogy jelen lehetek ma ezen az ünnepségen, és beszélhetek önöknek, hogyha tolmács segítségével is. Személyesen is ismerhettem Horn Gyulát, és büszke vagyok erre osztrákként, európaiként és szociáldemokrataként. I had a drive in the car with Horn Gyula I will never forget. It was a drive from the UN headquarters in Vienna to the City Hall. I brought Horn Gyula from the UN, where he had a meeting, to the City Hall, to our mayor, in a time when we planned a world exhibition jointly between Vienna and Budapest. It was a big enterprise where we wanted to overcome the Iron Curtain. But as we saw here, Horn Gyula was too impatient. He didn't want to wait for that. He wanted democracy, liberty, and freedom now. And he got into the history books by opening the Iron Curtain together with the Foreign Minister of Austria, Alois Mock. And thousands and millions of people can be grateful to the courage of Gyula Horn, to the courage of a man who wanted to overcome the past and wanted to go into the future. Nagyon jól emlékszem egy alkalomra, amikor Horn Gyulával együtt ülhettem egy autóban. Az ENSZ székhelyéről tartottunk éppen a bécsi városházára, és akkor az autóban beszélgethettünk. Egyébként azért mentünk erre a megbeszélésre, mert megpróbáltunk egy közös világkiállítást megszervezni, és erről kívántunk megbeszélést folytatni. És ennek egyik fontos része lett volna a vasfüggöny lebontása. De Horn Gyula nagyon nem akart várni, és szerette volna, hogy a szabadságot, a demokráciát millióknak minél hamarabb biztosítani tudja, és ezt meg is tette Alois Mockkal együtt, nem sokkal azután. Azt gondolom, hogy emberek milliói lehetnek, ezért hálásak neki, és a bátorságáért. History only knows two kinds of personalities. The one who makes mistakes, but corrects the mistakes, goes forward, creates a condition for liberty and progress. And the one who makes also mistakes, but does not correct the mistakes, and even goes back some steps into the past, into nationalism. Horn Gyula was the first kind of type, and therefore he deserves the gratefulness not only of the people, but of historical development in our continent. Horn Gyula was a man to go forward, to go into the future, to create the conditions for a new united Europe. Azt gondolom, hogy kétféle embertípus létezik a történelmi kontextusban. Az egyik, aki hibázik, de utána ezt megpróbálja kijavítani, és előre tekint, és előre lép. És vannak azok is, akik hibáznak, de ezeket nem kívánják kijavítani, és igazából leginkább hátrafelé haladnak. Én azt gondolom, hogy Horn Gyula egyértelműen az elsők közé tartoztak. Ezért büszkék lehetünk rá, és el kell ismerni ezt a nagyságot. Ő hitt abban, hogy előre kell lépni, és a jövőt kell építeni, egy közös európai jövőt. Let me say some words as Austrian. Hungary and Austria were together for many, many years, even decades and centuries. Not all the times were good times. And I remember especially the reaction of Austrian government when there was the Hungarian Revolution in the 40s of the last but one century, the 1840s. But we have to look into the future. And I remember very well when I was in school and we got two young boys in my class from the Hungarian Revolution in 1956.
The revolution, which was the first step towards liberty and freedom, something which Horn Gyula and Kovács László and others fulfilled when they came into power. And this is about what we should think when we think about the relationship between Austria and Hungary. How together we can form and develop the future in the center of Europe. Because the two countries, Austria and Hungary, together with our neighbors, they can build a new type of Europe, a Europe of freedom, of liberty, and of social justice. Azt gondolom, hogy osztrákként mindenképpen meg kell emlékeznem a Magyarország és Ausztria között fennáll évek óta, évtizedek, sőt évszázadok óta tartó kapcsolatra. Hát ne felejtsük el, hogy ez a kapcsolat nem volt mindig boldog, és emlékezünk arra is, hogy az osztrák kormány nem volt feltétlenül boldog az 1848-as forradalommal kapcsolatban sem. De én azt gondolom, hogy érdemes arra is visszaemlékezni, hogy amikor én fiatal diákként egy osztályba kerültem két magyar kisfiúval, akik az 1956-os forradalom után menekültek Ausztriába. Én azt gondolom, hogy nagyon erősen kellett akkortól kezdve a szabadság felé lépdelnünk, és hiszek abban, hogy Horn Gyula Kovács Lászlóval karöltve, amikor hatalomra juttak, ezeket a lépéseket erőteljesen meg is tették. Tehát én azt gondolom, hogy Ausztriának és Magyarországnak együtt, esetleg a szomszédos államokkal közösen kell biztosítania az, hogy Európa, Közép-Európából együtt haladjon a szabadság és a szociális igazságosság felé. And let me say some words as European. Now in some countries and with some people, it is modern to compare Brussels with Moscow. And say, we fought against Moscow, now we have to fight against Brussels. I am the last one to say everything is perfect in Brussels. No. Many things have to be changed. But for Horn Gyula, it would be very clear what's the difference between Moscow and Brussels. And we, again, have to find together in Europe how we can prevent that nationalism, hatred comes forward again. The last election showed in many countries that the nationalists are again in a march or again looking to a brighter future. We, the Democrats, Social Democrats and all the other Democrats, have to fight together that this Europe is a Europe not of nationalistic hatred, but of freedom and cooperation. We stay Hungarians, we stay Austrians, but at the same time, we should be good Europeans. És most európaiként is szólnék néhány szót. Manapság sok ország van, és sok ember van, aki Brüsszelt előszeretettel hasonlítgatja össze Moszkvával, és azt gondolja, hogy eddig Moszkva ellen kellett küzdenünk, most Brüsszel ellen kell küzdenünk. Én lennék a legutolsó, aki azt állítaná, hogy Brüsszel tökéletesen működik. Változtatnunk kell, ez így igaz. De én azt gondolom, hogy sokan, közülük Horn Gyula is tudja, hogy mi a különbség Brüsszel és Moszkva között. És együtt kell harcolnunk azért, hogy Európát ne lepje el a nacionalizmus és a gyűlölet újra. Sajnos az utolsó választás megmutatta, hogy a nacionalizmus igenis jelen van Magyarországban, és nekünk, demokratáknak, szociáldemokratáknak, de egyéb demokratáknak is ez ellen küzdenünk kell. Meg kell teremtenünk, hogy a gyűlölet helyett a szabadság és az együttműködés kapjon teret Európában és minden országban. And at last, some words about social democracy. As Horn Gyula was the founder, together with László and several others who I see here, the founder of social democracy in Hungary. I know it's not a secret that social democracy has some difficulties and has to reformulate itself. But I believe in the strength of social democracy also in Hungary, because we need an alternative. Any democracy needs an alternative. You can be maybe not member or not following the social democracy, but a wise politician always thinks also about the alternative. A wise politician in government wants a strong opposition
not to make mistakes. And therefore I believe that this crisis will be overcome and there will be a strong future for a strong social democracy in Hungary. We need you in Europe, we need you to reform our European Union, so please help us that we can work together for a strong social democracy in Europe as part of the democracy, as part of the diversity every democracy needs. Örülök, hogy itt lehetek, és jelen vannak a magyar modern szociáldemokratizmus néhány képviselője, például Kovács László, és hát Horn Gyula is közéjük tartozott. Erre büszkéknek kell, hogy legyünk, és hát azt gondolom, hogy senki előtt sem titok az, hogy a szociáldemokratát majd kicsit újra kell definiálni, mert vannak problémái. De hiszek abban, hogy a demokráciában szükség van alternatívákban. És abban is hiszek, hogy egy politikus, egy bölcs politikus támaszkodni akar az alternatívákra. Szeretne egy erős ellenzéket, mert a saját kormányát is erősíteni tudja. Remélem, hogy Magyarországnak és Európának sikerül a jelenlegi krízist áthidalnia, és egy új, erős Európát építenie. Ebben szükségünk van önökre, és szükségünk van az együttműködésre, hogy egy erős szociáldemokratizmust és egy erős demokráciát építjünk Európában, ahol a sokszínűség nagyobb teret kap. At the end, again, I want to thank you very much, especially the mayor, for the invitation. My part of Hungarian blood is very happy that I'm here. Even God is very happy as we have nice weather, so God should not be reserved only for one party. And I want to thank that so many people came. And of course, I want to thank Horn Gyula for his contribution to world history. Köszönöm szépen, Horn Gyula. Szeretnék köszönetet mondani, hogy meghívtak ma, szeretnék köszönetet mondani a polgármester úrnak különösen, és a bennem csörgedező magyar vér különösen örül annak, hogy itt lehetek. És azt gondolom, hogy Isten is örül ennek az ünnepségnek, hiszen nagyon jó idővel áldott meg minket, tehát úgy tűnik, hogy nem csak egyfajta pártot szeret Isten. És nagyon remélem, és nagyon köszönöm, hogy ilyen sokan eljöttek, és köszönöm Horn Gyulának is, hogy ilyen nagy léptékben hozzájárult az európai történelemhez. Köszönöm szépen.